Jó estét kívánok mindenkinek, Veres Judit vagyok, és mondhatnám, hogy engem ért az a megtiszteltetés, de tényleg úgy érzem, hogy megtiszteltetés, hogy egy olyan témáról beszélhetek, ami számomra, ahogy belemélyedtem ebbe a témába, úgy éreztem, hogy sokkal fontosabb, mint gondoltam volna, mert ideig a sminkek, a kozmetikai dolgok csak abból a szempontból jelentettek nekem fontos szerepet az életemben, hogy én igenis szeretem, hogyha egy nő szépen ki van sminkelve, és szerintem ez egy jó csomagolás a nőkön, ha már egyszer van egy ilyen előnyünk, van egy ilyen lehetőségünk, akkor ezt abszolút, én szeretem, hogyha egy nő szépen, finoman ki van sminkelve, vagy alkalommal megfelelően ki van sminkelve, de ahogy elkezdtem bele túrni a témába, nagyon meglepődtem, mert sokkal fontosabb része is van ennek a smink témának, mint az, hogy jól nézzünk ki, mert nyilván az egész kicsikortól kezdve a gyerekek is már elkezdik, a kislányok is elkezdik sminkelni magukat, és ahogy elkezdtem belenézni ebbe a témába, döbbenten tapasztaltam, hogy egész picikortól, egész kicsi baba korunktól mi hölgyek, mert mondhatnánk, hogy minket károsítanak, vagy a mi szervezetünket károsítják, de hát mégiscsak mi kenjük magunkra, mégiscsak mi vesszük meg a gyerekeknek az első sminkeket, nem ők veszik meg maguknak. Tehát, hogyha van információnk és tudjuk, hogy ezek milyen károsak, akkor sokkal tudatosabban, sokkal jobban odafigyelhetünk arra, hogy továbbra is tudjuk sminkelni magunkat, de olyan dolgokkal, amivel nem károsítjuk, hanem mondjuk ápoljuk a bőrünket. Amikor elkezdtem rákeresni a Google-ben, mert hogy a Google-ben néztem meg, hogy mik azok a káros anyagok, amiket nem ajánlanak, hogy a hölgyek magukra kenjenek, akkor azért a döbbenet elfogott, mert a káros anyagoknál például olyan anyagokat találtam, ami, hogyha elkezdjük nézni, és én azt kérem mindenkit, aki most itt van, és van gyereke, vagy sminkel, vagy unokája, vagy felesége, mert látom, hogy férfiak is vagyunk fenn, akkor szaladjunk már be majd a fürdőszobába, nézzük meg, hogy ezek az anyagok benne vannak-e azokba a sminkekbe, mert hogy egy tanulmány azt írja, hogy a káros anyagok a kozmetikumokban rengeteg káros anyag van, még úgy is, hogy Európában sokkal szigorúbbak a szabályozások, mint a világ más részén, de például azt írja, hogy rengeteg kőolaj-származék van a sminkekben, amik abszolút károsak, szintetikus tartósítószerek vannak benne, parabének vannak benne, szulfátok vannak benne, szilikon van benne, szintetikus illatanyagok vannak benne, ugye, hogy finom illatú legyen egy smink, és ezeket mind-mind el kellene kerülnünk ahhoz, hogy a sminkek ne károsítsák, és nem a bőrünket, hanem a szervezetünket, hiszen a bőrünk a legnagyobb szervünk, tehát azon keresztül abszolút belemennek ezek a káros anyagok a szervezetünkbe. Azt is írja ez a Google tanulmány, hogy nagyon ügyesen a gyártók elrejtik ezeket a káros anyagokat, most már nem írják ezeket ki ilyen nyilvánosan, mert ugye lehet, hogy kikupálottunk a Google-nél, és tudjuk, hogy ezeket nem kéne használnunk, ezért ezeket az ásványi anyagokat mindenféle ilyen furfangos néven teszik bele, ugyanúgy továbbra is ezekbe a sminkekbe, például azt írja, hogy minerál oil, tehát minerál olajnak írja az ásványi olajokat, aztán folyékony petrolátum, azt írják, amikor ugyanígy beleteszik a káros anyagokat, vagy parafinolajnak írják, a parafinolaj is például abszolút, vagy parafinvaxnak írják, parafinvax van például a sminkekbe, vagy például a vazelint írnak, hogy vazelin van, vagy petróleum van például a sminkekbe. Aztán azt írja, hogy a szintetikus tartósítószerek is nagyon károsak, és ezeket is megpróbálják mindenféle egyéb kategóriaképpen feltüntetni, de például triklozán, hogyha van valami sminkbe, akkor mindenképpen tegyük vissza a polcra, és ne használjuk ezeket a sminkeket. Aztán formaldehín, tehát formaldehín is, hogyha van egy sminkbe, azt is gyorsan tegyük vissza, vagy ha most találunk ilyet a fürdőszobába, cseréljük le olyanra, amiben ez nincsen. Aztán van ilyen, hogy butilparabén, például ez is etilparabén, ez is lehet benzilparabén, ez is lehet a sminkekbe, és majd utána beszélek arról, hogy ez hogy jön ide ez a téma. Én nagyon-nagyon régóta, legalább 30 éves sminkelem magam, és képzeljük csak el azt, hogy mondjuk 30 éven keresztül valaki, most ezt ugyanígy elképzelhetnénk akár egy ciánnal, hogy csak minimális mennyiséget, de minden nap azt a minimális mennyiséget a bőrön keresztül bevisszük a szervezetünkben.
Aztán azt írják még, hogy nagyon figyeljünk oda, mert a szilikon is nagyon káros, ha belejut a szervezetünkbe, és ezeket is most már mindenféle ilyen nem így írják ki, hogy szilikon, hanem például van egy ilyen ideírva, hogy amodimethikon, ez is egy szilikonfajta, és arról is ír, hogy az illatanyagok is nagyon veszélyesek, amik a sminkben vannak, és azt írja, hogy minden, ami trimoniumra végződik, az ne legyen, minden, ami dimoniumra végződik, az ne legyen, és minden, ami glikorra végződik, az ne legyen a sminkünkbe. Na, szóval akkor vágjunk is bele a ma estébe. Remélem, hogy ezeket sikerült felírni, mert ahogy ezt elolvastam, ezt a cikket, elkeseredtem, mert hogy rengeteg olyan sminken van még akár régről, amikre nem néztem, és nem ilyen tudatosan használtam, de mi a különbség akkor arról az a smink közül, amiről ma este fogok beszélni, a Cosmicology smink termékcsalád, és nem csak termékcsalád, mert arcápolás, tehát nem csak sminkről beszélek, mi a különbség, mi lehet a nagy különbség azok közül, amiről most beszéltem, és azok közül, amiről előbb beszéltem. Akkor nézzünk is bele ebbe, mert készültem, hogy mit tud ez a termékcsalád, és mi az, ami számomra megnyugtatást adott, és mielőtt ezt egyébként bele fog menni a sminkekbe, engedjék meg nekem, vagy engedjétek meg nekem, hogy hadd mutassak nektek egy nagyon fontos dolgot, ami számomra nagyon fontos. Ugye mikor a sminkekről beszélünk, és arról, hogy kezdjük el sminkelni magunkat, akkor a smink előtt, hogy mivel ápoljuk az arcbőrünket, az egy nagyon lényeges dolog, mert hiába használjuk a legjobb sminkeket, hogyha maga az arcbőrünk, vagy maga a bőrünk az fáradt, nem fiatalos, akkor a legjobb smink is csak néha nevetséges és vicces lesz a fejünkön. Úgyhogy én mielőtt beszélni fogok a Cosmicology-ról, én mindenképpen szeretném ajánlani nektek ezt a folyékony tengeri kollagén italt, ami bár belülről is megfiatalít minket, és elsősorban a legtöbb ember ízületi problémára kezdi el használni, viszont van egy nagyon jó mellékhatása, és a nagyon jó mellékhatása az az, hogy nagyon-nagyon szépen kisimítja nem csak az arcbőrt, hanem a teljes testen lévő bőrt, és engem például nagyon megnyugtat, hogyha ezt csinálja kívül, akkor nagy valószínűséggel belül is egy nagyon jó ápolást tud végezni. Ugye ebben a kollagénben tengeri peptides kollagén van, ugye ez egy 10 g tengeri peptid van benne, C-vitamin, hyaluron, resveratrol, hibiszkusz kivonat, ami azért lényeges, mert a beépülést is tudja segíteni. Nagyon sokféle kollagénital van a piacon, viszont erre 60 napos üres üveg pénzvisszafizetési garancia van, és ki tudjuk próbálni, ugye fiatalítani tud, sokkal tündöklőbb lesz a bőr, hogyha az emberek elkezdik használni, és mellékhatásként most itt mondhatnám azt, mondjuk, hogy mellékhatásként mondjuk esetleg az izületeink is rendbe jönnek. Itt néhány képet is összeszedtem erről a kollagén italról, azért lehet látni akár egy nyakon, akár egy arcon, hogy mekkorát tud változtatni, és azért gondolom, hogy ez lényeges, mert hogyha erre még hozzá egy professzionális sminket használunk, akkor tényleg tökéletes lehet a hatás. Ugye nem mindegy, hogy az első hölgyet, hogy ez ugyanaz a hölgy, hogy az első képen lévő hölgyet sminkelném ki, vagy a másodikon egészen más lenne a smink, egészen más eredményt tudnék elérni, hogyha ezt az italt ő tudná használni. És hát ugye mondhatnám, hogy oké, persze fiataloknak igen, az abszolút számít, de ez a hölgy, ez 75 éves, akinek a karját fotóztuk végig, és lehet látni azért a változást. Na most, hogyha egy karon ezt a változást meg tudja csinálni, akkor nyilván egy arcbőrön is ugyanezt a változást meg tudja tenni ez az ital. Tehát én a smink előtt azt mondom, hogy egy jó előkészítés, az egy jó üdebőr, az nagyon sokat tud segíteni. És hogyha megvan ez az üdebőr, akkor érdemes egy olyan kozmetikai termékcsaládra lecserélni az otthon található dolgunkat, amiben az előbb felsorolt adalékanyagok nincsenek. Ugye itt beszéltünk mindenféle olyan adalékanyagról, ami jó lenne, ha nem lenne a sminkekben, és ez a Cosmicology termékcsalád, ami az első képen, ami van, ez egy arcradír, aztán van egy nappali krém, egy szemránckrém, egy tonik, amivel nagyon jól lehet tonizálni, és ez a halvány, ami leghátul van, én ezt tenném legelőre, mert ez a
számomra a sláger termék. Ez mondhatnám, hogy egy sminkfixáló, viszont nem mondom, hogy sminkfixáló, mert férfiak is nagyon szeretik ezt a brandet, mert fel tudja frissíteni az arcbőrt, és egy nagyon fiatalos, nagyon, nagyon üde bőrt tudnak kapni. És ami miatt nagyon szeretik, hogy nem egy zsíros állagú krém, tehát tényleg azon túl, hogy kellemes tapintása van a bőrnek, nem marad az a kellemetlen zsíros rész, ami szokott lenni. Na nézzük akkor, hogy mi az, amit tud ez a termékcsalád, és mi az, amitől sokkal tisztább ez a termékcsalád. Ugye beszéltünk itt az előkészítésről, beszéltünk egy kollagénitalról, beszéltünk egy olyan arcápolási rutinról, amit a smink előtt is érdemes megtenni, meg nyilván este is, ugye lemosni akár a sminket, bár azért erről még fogok beszélni az esti smink lemosásról, de hogy nagyon fontos, hogy itt gyakorlatilag egy teljes smink palettával rendelkezünk, szemöldökceruzával, szemceruzával, pirosítóval, púderrel, szemhéjporral, alapozóval, egy előkészítő primerrel és korrektorral, szájfénnyel is rendelkezik ez a termékcsalád, és ami nagyon lényeges benne, hogy azon túl, hogy gyönyörű színei vannak, tehát nagyon-nagyon szép színei vannak, nekem ez a paletta is megvan, ami itt van, és ezek a színek, ami itt pont megvan, ez abszolút az én színvilágom, de ami fontos, hogy egy olyan biztonsági előírásnak vetették alá, és egy olyan biztonsági harmadik fél tesztjei kapta meg ez a termékcsalád, hogy gyakorlatilag a globálisan a világ legbiztonságosabb sminkei közé tudják besorolni, és nagyon fontos, hogy az európai szabványoknak kellett, hogy megfeleljen, bár mi egy amerikai cég vagyunk, aki forgalmazzuk ezt a Cosmetology brandet, de mégis egy európai szabványnak is meg kellett felelnie, és ez azért fontos, mert az amerikai szabványok sokkal, de sokkal lazábbak, mint az európai szabványok, viszont látjátok, hogy még itt is ilyen huncut elrejtett szavakba bele tudnánk tenni olyan káros anyagokat, és bele is teszik azokat a káros anyagokat, amik aztán folyamatosan mondjuk rombolják a bőrt. És akkor mi az, ami ebben a sminkben biztos, hogy nincsen? Ugye emlékeztünk arra, hogy parabén, ugye itt van, hogy parabénmentes ez a smink, emlékszünk, amikor az elején felolvastam, hogy mi az, ami ne legyen benne. Hát egyik volt a parabén, aztán ugye emlékszünk talán a formaldehid, ahol felhívták a figyelmet, hogy ez mindenféle egyéb szavakkal becsomagolva, átcsomagolva, de gyakorlatilag ezek benne vannak a sminkekbe, az általános. Sőt, egyébként még azt kell, hogy mondjam, a professzionális sminkekbe is, tehát nem árkérdése, hogy benne van, vagy nincsen benne egyáltalán. Aztán az ásványi olajmentes, erről is az elején beszéltem, talán nem felejtettük el a triklozánt, amit az elején mondtam, és ez attól is mentes. Ugye a fényvédő, vegyi fényvédőmentes, ugye mindenféle vegyi anyagok ne legyenek benne, és ebbe a smink termékcsaládba egyik ilyen anyag sincsen, úgyhogy azt tudom csak mondani, hogy megnyugodtam, és teljesen nyugodtan tudom használni ezt a termékcsaládot, amellett, hogy egy nagyon jól pigmentált termékcsaládról beszélünk. Mert gyakorlatilag nekem például én azért vagyok talán hiteles most ebben a témában, nem csak azért, mert hölgy vagyok, és most azt mondtam, hogy 30 éve, de szerintem jóval több, mint 30 éves sminkelem magam, mert én már az óvodában is sminkeltem magam. Tehát jóval régebben sminkelem magam, nem ezért vagyok hiteles benne, hanem azért, mert kb. 10 évvel ezelőtt egy olyan allergiás reakció váltott ki néhány kozmetikai termék az arcomon, amitől teljesen le kellett cserélnem a sminkeket, ami nagyon érdekes, mert az ember sose tudja, hogy melyik nap lesz elege az arcának, a bőrének abból, amivel rombolja a szervezetét. Én amúgy nagyon drága márkás termékeket használtam, most nem akarom ezt a termékcsaládot lejáratni, de egy nagyon presztízs márka, és gyakorlatilag onnantól kezdve bőrgyógyászati kezeléseken voltam, és elkezdtem lecserélni a sminkeket, és találtam is olyan sminkeket, amik organikusak, viszont egyáltalán nem voltak pigmentáltak, tehát körülbelül 1 óra múlva úgy néztem ki, mint hogyha egyáltalán nem lettem volna kisminkelve, úgyhogy nem találtam meg az én termékcsaládomat, amivel elégedett lettem volna,
és amivel ugyanazt a hatást tudtam volna elérni, mint előtte. A Cosmicology-ra viszont azt tudom mondani, hogy nem csak tartósak, akár a szemöldökréta, a szájkontúrceruza, a púder, vagy a porok, hanem tényleg ugye ápol is, és véd is, és majd egy picit még beszélek akár erről az alapozóról, amit kipróbáltunk, mert hogy ezekben a legtöbb termékcsaládban még argánolaj is van, ami ápolja a bőrt, tehát például az alapozó vagy a smink, ugye minden sminkes azt mondja, hogy este, ha hazamegyünk, azonnal mossuk le a sminket, mert árt a bőrnek, és nem maradjon rajta a bőrön. Én megmondom őszintén, nekem van olyan kolléganőm is, és velem is fordult már elő, hogy nyáron nagy melegbe ki voltam sminkelve, és mindenhol leégtem, csak ott nem, ahol ki voltam sminkelve, és ő vele is ez történt, tehát védi, óvja a bőrt, hogyha valaki lefekszik a sminkbe, akkor nem úgy kell föl, hogy sokkal rosszabb állapotban van a bőre, hanem akár még jobb állapotban van, mert ápolja és védi az arcbőrt ez a smink termékcsalád. És egy nagyon hétköznapi sminkeket is lehet vele készíteni, meg nyilván lehet akár professzionálisabb sminkeket, ki hogyan szereti sminkelni magát. Az alsó képen lévő hölgy azt például nem szokta sminkelni magát, és szerintem neki is egy nagyon természetes, nagyon szép sminket lehetett készíteni, de nyilván lehetne akár egy alkalmi sminket is készíteni, és nekem, ami nagyon tetszik, ugye beszéltem az elején erről a fixáló sprayről, hogy ha mondjuk reggel korán kisminkeli magát valaki, és lefújja az arcát ebben a hidratáló és finiselő sprével, de mondjuk délután lenne még egy nagy megjelenése, akkor csak ezzel a sprével fel lehet frissíteni a sminket, és tényleg teljesen üde lesz az arcbőr tőle. Sok minden van, ugye beszéltünk itt szemöldökkrétáról, beszéltünk itt alapozóról, beszéltünk korrektorról, beszéltünk többféle színű palettáról, egyébként ennél már többféle szín van a termékcsaládban, a paletták azóta kibővültek, szájfények, púderek, és ezek a púderek, szájfények és az összes termékcsaládra igaz, ami nekem szintén nagyon tetszik, hogy mind európai arcbőrre, és mind mondjuk egy távol-keleti vagy egy sötétebb arcbőrre is megtalálhatják a színeket azok, akik elkezdik használni. Azért raktam ide ki, hogy mennyi minden van, mert nyilván, amikor én is például lecseréltem a teljes smink palettámat, akkor mindent le kellett cserélnem, tehát egyszer kellett mennem nyilván egy szettet, ki kellett választanom egy alapozót, mellé egy korrektort, egy szemöldökrétát, egy szemhéjport, egy szájfényt, egy szemceruzát, egy pirosítót, mondjuk egy alapozót, vagy egy primert, és csak azért mondom ezt, mert ez egyszer mondjuk az embernek nyilván ez egy költség, viszont hogyha elkezdeném csak részeit lecserélni a sminkemnek, akkor ugyanúgy károsítanám a bőrömet is tovább, ugyanúgy károsítanám a szervezetemet tovább, tehát érdemes egyszer egy nagy levegőt venni, ráadásul nagyon tartósak és nagyon pigmentáltak ezek a termékek. És most egy akciónk van gyakorlatilag, tehát az egyet fizet kettőt kap akció helyett egy 65%-os kedvezménnyel lehet megrendelni ezt a termékcsaládot. Tehát én mindenkinek azt mondanám, hogy beleértve egyébként a kollagént, amit tényleg úgy lehet betenni a kosárba még ma éjjel, meg holnap, hogy egyet betesz valaki egy 10 darabos kollekciót, és egy másik 10-est kap mellé ajándékba. Tehát ha abban gondolkodik mondjuk, hogy egy karácsonyi ajándékba, hogy valakinek ajándékot szeretne adni, akkor is szerintem egy remek választás, mert lehet, hogy lecserélem a saját sminkeimet, és vagy mondjuk valakinek veszek kollagént, adok ajándékba, tehát a saját és a mások ajándéka is megvan, de én ugyanezt tudom mondani egyébként a sminkekre, hogy biztos vagyok benne, hogy aki bármelyik részét ennek a Cosmicology termékcsaládnak megkapja, mindegy, hogy az éjszakai szérumról beszélek, a nappali szérumról, amúgy azért is nagyon szeretem őket, mert nagyon kicsik, nagyon koncentráltak, és például még akár utazáshoz is nem kell átpakolni, tehát biztos vagyok benne, hogy imádni fogja az, aki megkapja ezt a termékcsaládot az arcradérral együtt, a fixálóval együtt, az előkészítő dolgokkal együtt, és akár ezt a smink brandet, hogyha megkapják,
akkor szerintem nagyon-nagyon hálásak lesznek annak, aki ezt adja ajándékba. Szóval, hogyha most visszatérnénk egy gondolat erejéig, ugye úgy indultunk, és arról beszéltem az elején, hogy a tudatosság, és nagyon sokszor mondják az emberek, amikor kiderül, hogy mi a betegségnek, vagy a problémának az oka, ugye akár az egész bőrünkön keresztül olyan káros anyagokat viszünk be, ami lehet, hogy egészen más problémaként jelenik meg, mint mondjuk egy allergia, az is lehet, hogy nem egy allergiaként jelenik meg, hanem egészen más dologként jelenik meg a szervezetünkben. Egy biztos, nagyon sokszor halljuk azt, hogy ha tudtam volna, ha valaki mondta volna, ha előre szóltak volna, akkor ezt nem csinálom, visszatekerhettem volna az időt. Szerintem most ettől a pillanattól kezdve tudunk róla, nyugodtan keressetek rá a Google-ön erre, írjátok be, én is csak így írtam be, hogy a sminkekben és a krémekben lévő káros anyagok, amik mérgezik a szervezetünket. Innentől kezdve lehetünk tudatosak, lehet egy tudatos választásunk, egy tudatos döntésünk, mert a választás és a döntés mindig a miénk. Úgyhogy én nagyon szeretettel ajánlom ezt a termékcsádot. Egy karácsonyi zenét raktam be ide az elejére, de azért gondoltam, hogy érdemes berakni, mert most van a szeretet ünnepe, hogyha akik nekünk fontosak, azoknak fontos az, hogy mit használnak, akkor legalább beszéljünk róla nekik, vagy ajándékozzuk meg egy-egy ilyen termékcsaláddal. Amúgy én, hogyha ajándékba kaptam volna, és kipróbálhattam volna először, akkor is ugyanígy maradtam volna ennél a termékcsaládnál, mint ahogy most tudatosan én választva megvettem magamnak, és maradok nála, mert hogy tényleg azt tudják, amiről beszélnek, amúgy pedig 60 napos üres üveg pénz visszafizetési garancia van, ilyen sminket se tudunk venni sehol, semmilyen drogériába, amit hazavihetünk, kipróbálhatjuk, ha jó, akkor megtartjuk, ha nem, akkor visszavihetjük, visszaküldhetjük, és ezt csak azért mondom, mert én, amikor ezzel a bőr kihívással küzdöttem, akkor szerintem körülbelül egy ilyen 500 000 forintot elköltöttem különböző krémekre, különböző sminkekre, mire megtaláltam azt az egy-kettőt, amit végre tudtam használni. Hát itt nincsen ilyen, nyugodtan ki lehet próbálni, nyugodtan lehet ajándékozni valakinek a 60 napba, hogy eltelik a karácsony, és lesz egy visszajelzés, de szerintem mindenki hálás lesz ezért, úgyhogy akkor ne felejtsük el, kezdjük a kollagénitallal, ápoljuk a bőrünket a Cosmicology sminkbe, arcápolási termékcsaláddal, és utána pedig akkor használjuk ezeket a csodálatos sminkeket. Kérjenek linket attól, aki meghívta ebbe a Zoomba, mindenképpen nézzenek bele a webplázába, válasszák ki azokat a termékeket, amik a színben és akár a stílusban éppen megfelelő, és szerintem rendeljenek most. Szép estét kívánok mindenkinek!